Szevasztok! Na az a helyzet, hogy nagyon sokat gondolkodtunk, hogy kezdjük az évet, mivel a munkánk most jelenleg úgy áll, hogy inkább csak glettelünk, meg ilyen apróságokat csinálunk, semmi izgalmas nincs benne. Így gondolkoztunk, hogy mit csináljunk, és úgy döntöttünk, hogy mutatunk nektek valamit. Vettünk otthonra egy ilyen Ninja Speedit, ez ugye ilyen gyorsfőző, már biztos, hogy láttatok ilyet, mindenhol az éneket reklámozzák. Ennek az a lényege, hogy bedobsz mindent, és elvileg ilyen 15-20 percen belül elkészül. Na, így ezt általában mindig megmutatják otthoni használatra, mi pedig mit fogunk most csinálni? Szépen megmutatjuk itt a munkahelyen, mert hogy az a helyzet, hogy nagyon sokba kerül nekünk a kaja, legalábbis nekem személy szerint, legalább minimum 3-4 ezer forintot elköltök, és ráadásul ez még mindig csak a hideg kaja. Szóval, ha elmész valahova étterembe, akkor ne is beszéljünk arról, hogy mennyit költesz. Tehát, ha veszel a cégeddel egy ilyet, mint mondjuk lehet, hogy mi is tesszük, majd kiderül, akkor eljössz ide, 11 óra 40-kor bedobsz mindent, és normál esetben délben kiveszel egy nagyon jó kaját, amit mindjárt le is fogunk tesztelni, hogy sikerül-e vagy nem. Tehát jó, nyilván előkészítéssel jár otthon, tehát kiméred a rizst, meg összevágod a húst, megmosod, hogy azért ne itt kelljen kiszedni ugye a zacsiból. Tehát van mosott húsunk, jó, nem romlott meg. Szépen kinyitod ezt a cuccot, nagyon jó, 2 rétegbe tudsz dolgozni, oda fog alulra bekerülni a rizs. Van hozzá recept, ha beírod az applikációba, hogy mit szeretnél csinálni, akkor le is írja neked, hogy mit kell belerakjál. Azt mondja, egyszer beleraktam 100 g rizst, ahhoz 250 ml víz kell. Beöntjük a rizsre. Én otthon raktam sót a rizsre, összeráztam, mert nem hoztam magammal sót. Ez túl bonyolult lett volna, és most fogom szépen, lefertőtlenítettem a kezem, Gábor, csak mondom. És ide szépen berakom a húsokat. Ez natur hús, ez is előre be van sózva, hogy itt ne kelljen fűszerezéssel foglalkozni. 175 fokot írt, és 10-15 percet. Belövöm 15-re. Most előkészül, és ha minden jól megy, akkor 15 perc múlva egy kész ételt fogunk kapni. Visszatérünk 15 perc. Elkészült, lejárt a 15 perc, gyertek, nézzük meg! Jónak tűnik. Nyilván hoztunk étkészletet. Lássuk a medvét. Milyen szaftos, ha? Na? Sikerül! Szuper! A rizs nem tűnik tökéletesnek. Jó! Gyerekek, ez jó! Tényleg jó! És meleket fogunk enni. Na jó, most sütünk hozzá egy kis sült krumplit. Szerintem dobjuk csak simán az aljára, nem? Vagy így? Jó, legyen így. 180 fok. 15-20 perc. Kvál is 17. Jó. Ja. Start. Elkészült a krumpli. Íme. Ugye ilyen fagyasztott sült krumplit vettünk. El is készült, 12 percig tartott. Itt az elkészült menü. Sült krumpli, rizs, húsi, csirke és uborka. Bár nekünk így most egy kicsit bonyolult volt és hosszadalmas, de ez normálisan úgy zajlik, hogy idehozzuk az otthon előkészített dolgokat. Otthon előkészítés kb. 2-3 perc, vagy éppen amit ide készítesz, de pikpak megvan. Tehát egy húst csak átmosol, 2-t vágsz rajta, és már most itt teheted be. Sót tegyél rá, vagy hogy fűszerezed, ugye ez rajtad múlik.
11:40-kor csak bedobsz mindent, lecsukod, 12-kor kinyitod, tálalsz a fiúknak, vagy mi éppen egymásnak. Ez buzis volt. Szóval lényeg az, hogy valaki tálal, aztán zabálás van. Íme. A finom falat. Ez a videó ennyi. Hamarosan jelentkezünk. Ciao.